Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Miben segíthetek? Nemrégiben telefonon érdeklődtem autókölcsönzéssel kapcsolatban. Igen, emlékszem. 5 napra szeretne autót bérelni Londonban. Igen, Heathrowra érkezem, és onnan szeretném elvinni az autót. Rendben van. Forintban is fizethetek? Igen. Milyen típusú autóra van szüksége? Az autó típusa nem számít, de 3 ember utazik, és sok bőröndünk lesz. Még aznap Velszbe szeretnénk érni. Értem. A bérelhető autóink 5 személyesek, és mindnek elég nagy a csomagtartója. Hol vehetem át az autót? A terminál kijáratához visszük az autót. Ott átveheti. Kitűnő. Köszönöm az információt. Megrendelhetem most? Természetesen.